Folytatás előtt egy kis ismétlés következik. Az első ugye, tény, amit igazoltunk, az az volt, hogy a C az izometrikusan izomorf az R, és a C0-nak a topológikus direkt összegével. No, miért is érdekes ez a tény? Következők miatt sajnos nem bizonyítom, de igaz a következő állítás, hogyha a H az vagy a C0, vagy a kis LP például. Tehát ugye egy kisebb egyenlő, P kisebb egyenlő, végtelen, és a H az topológikus direkt összege az N-nek, és az N-nek topológikus. Akkor ebből következik, hogy vagy az N, vagy az M az izometrikusan izomorf a H-val. Wow! Oké, tehát azért érdemes megjegyezni ugye ezt, hogy a C az ilyen tulajdonsággal bír, mert akkor látjuk, hogy nem rendelkezik ezzel a tulajdonsággal, amivel a C0 meg az LP rendelkeznek. Jó? Tehát akkor megint a C valamilyen szempontból kilóg a sorból. Jó? Na most az ilyen tulajdonságú sorokat nem véletlenül hívják prim, ugye, tereknek. Prim. Hát tessék meggondolni, most nem direkt összeg szózatról van szó, de sajnos mindegy, hogy direkt szózatról beszélünk, vagy direkt összeg alapvetően. Kérdés csak az, hogy mi a műveletünk. Na menjünk bele. Csak képzeljük, hogy egy szózás van. H egyenlő N szer M, és akkor abban azt mondjuk, hogy a N vagy az M az H. Na hát nem vett ez hívják prim térnek, abban megjegyzendő, hogy ugye itt ez a, vagy ez nem kizáró, akár lehet mind a kettő is, izometrikus, izomorf a H-val, mindegy. Szóval a kis C az nem prim tér. És természetesen, ugye mondtam, hogy H például, legyen ez vagy ez, mert nyilván azt akartam volna mondani, és azt mondtam konkrétan, hogy hát ugye ezen tereken kívül még nagyon sok más prim tér van, jó? Hát mindenről nem tudom beszélni. Jó, és C ugye még azért is érdekes, mert a C csillag az izometrikusan izomorf, hogy a C no csillaggal érdekes, mert ugye eddig azt láttuk, hogy különböző térnek a duális tere az különböző volt, sőt bővebbnek a duális tere a szűkebb, és akkor itt jön nyilván a C-nek, a C0 az valódi zárt altere, tehát sokkal kisebb nála, sokkal, hát mi az, hogy kisebb, de valódi zárt altere, és mégis a duális terek azok izometrikusan izomorfak. Mondhatjuk, hogy megegyeznek. Jó? No, és következő, ami megint csak érdekes tulajdonság volt, hogyha veszük egy tetszőleges C0 csillagbeli funkcionát, akkor láttuk, hogy pontosan egy van, de pontosan egy normatartó kiterjesztése van ennek a funkcionálnak C0-ról C-re. Tehát létezik pontosan egy olyan funkcionál a C csillagban, jelöljük lambda nulla felőhúzással, ami kiterjesztés, tehát ugye ez itt y0-on összeesnek, y0 elemet c0-ra, és normatartó, tehát hogy lambda felőhúzás nulla, ugye c csillag az lambda nulla c0 csillag. Jó. Oké. Okay. Jó, ezt láttuk, sőt azt is megmutattuk, hogy ja, hát az, hogy most itt a C0-án ugye megegyeznek, tehát tényleg kiterjesztés, az nyilvánvalóan akkor az E-nekem meg kell egyezni, tehát ez a tulajdonság, ez azért rögtön szinte természetesen adódik, hát nyilván, ha meg kell egyezni, akkor E-nekem is meg kell egyezni. Tehát olyan nagy meglepetés nincsen. Az ugyanakkor elég nagy meglepetés, hogy a normatartás csak egyetlen egy esetben ugye teljesül, hogyha a kiterjesztett funkcionál
az E nullán a konstans egysorozaton, az pontosan a lambda EN-nek az összegét. Oké, okay, lambda nulla EN-nek az összegével lesz egyenlő. Jó? Oké. Okay. Na. És tulajdonképpen ezen tétel bizonyítása során, amikor itt ezt ugye megtettük, akkor a tulajdonképpen azt igazoltuk, hogyha veszünk egy tetszőleges funkcionált, okay? És definiáljuk azt a, hát először csak azt mondom, függvény, ami az y helyen, vagy y elemet c, ott van a jelölés rendszerünk, tehát ez itt a vétászor e0 plusz y0, így úgy definiáljuk, hogy na ez legyen egyenlő, akkor ezek alapján bétászor, egy szám, oké, hát nyilvánvalóan, és lambda e0 plusz, és itt pedig a lambda 0 y0. Tehát nem tudom, látjuk-e. Tehát a bizonyítás alapvetően így ment, és természetesen erről a függvényről, ugye, hogy amik így van definiálva, megmutattuk, hogy ez egy folytonos, lineáris funkcionál C, tehát lambda az eleme a C csillagnak, a kiterjesztése nyilván lambda nullának, így van definiálva, ugye minden y C-re, tehát a lambda y0 egyenlő lambda 0, y0, bármely y0 eleme ugye C0-ra. Jó? Tehát, hogy tetszőleges kiterjesztés, az, tehát tetszőleges ilyen formában megadott ugye, függvény, az C csillag belé lesz, lineáris, folytonos, oké? Okay? És azt is, hogy van, és pontosan egy lehetőségünk van, hogy a lambda E0 mivel legyen egyenlő. Tehát most alapvetően teljesen természetes, hogy hát igen, ha ez pontosan egyenlő a szumma lambda 0 EN-nekkel, akkor ebben az esetben fogjuk kapni, hogy pontosan akkor és csak akkor fogjuk azt kapni, hogy a két norma az megegyezik. Jó? Egyenlő lambda. Normál van. Ez itt a C csillag belé, ez pedig itt a C nulla csillag belé. Jó? Ezt azért hangsúlyozom, mert így fogunk tovább menni. Tehát, hogy alapvetően ugye egy tér eleméhez hozzáadunk ugye egy olyan elemet, ami nincs benne a térben. Oké? Okay? Tehát így fog bővülni, mert hát végül is hát hová? Hát elvégtelenhez szeretnénk eljutni. Oké, C0-ról már mentünk C-re, és akkor nézzük, hogy... Majd nézzük a következő videót.